Sziasztok, én Minecraft 2005 vagyok, és most itt van velem Toki 12, hát csak chatbe ír, na mindegy. Most a szerverről fogunk elbúcsúzni, a Tokinak odaadtam az összes cuccomat már, na akkor. Bocsánat, hát nincs utolsó egyvéd, mert nincsen cuccom, talán baj. Na, hát jó volt itt a szerver, minden, Fortnite, Optimum, meg minden. Fortnite amúgy, meg van Skype-on, amúgy. Most, hogyha mindegy. Akkor szépen elbúcsúzunk ettől a jó szervertől, hogyha már itt mindegy. Most laggolok nem és amúgy is sajnos tiszt vagyok. Nem kramok, minden. Nem úgy, az, hát az IP hát a leírásban lesz majd. Megesen. Most az kb. Ilyen 6 perces lesz megmérni. És amúgy, hogyha nem hiszi el, hogy a összes cuccomat odaadtam, akkor most megmutatom. Semmi nincs. És sincs is. Ugye kiteket megmutatom. Két tiszt, két Józsi, két paraszt, két kezdő, két Skype PvP, hát plusz és két Skype PvP. Most itt amúgy a Optimum most amúgy az hát de az admin amúgy a Fortnite-ját amúgy már egy videóban hát azt mutatották, hogy hacker, de nem volt. Most az nem számít meg a főszerver végül is. És ha valaki nem tudja, a Skype nevét Fortnite-jának, akkor bemutatom, hogy itt van. És szépen az itt van. A Viperbe helyi játék csapni. És itt kiadja. És itt megkeresitek, hogy nem. Mindegy. Na most nem tudom megmutatni. Ja, de itt van Sky. Polcik. C. Megy. Így hívják Skype-on, és hogyha megláthatok. Ez. Hát ezt tudjátok be is. És nem. Istenem. Na, ezt tudjátok be, és itt van akkor. Hát ez könnyű a Skype-nál. És aki nem tudom most. Ha fel akartok erről szólalni, jöjjetek megírni, hát csak pickét
sok hát a gyémántást, kb. Ilyen 40 van. Nem baj. És megmutatom amúgy a pénzemet is, hogy mennyi van. 0, úgyhogy most tényleg elbúcsúztunk ettől, nem viccelek. Sziasztok! Ha nem tettétek meg, hát iratkozzatok fel, lájkoljatok, kommenteket annyira nem várom, már biztos, hogy ilyen rosszat fogok írni. Na. Akkor elköszönöm. Csőztök!